Jaya Kunja Bihari. Srila Prabhupád ki jai, Grantaraj Srimad Bhagavatam ki jai, Jai Nitai Gaura Premanande. Ask David to translate for me. It is easier for me, and I think easier for you also, not to torture you with my pure English. I need a Bhagavatam. Thank you. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Grantaraj Srimad Bhagavatam ki jai. A harmadik ének, negyedik fejezetének a 20-as versét olvassuk. Third chapter, third canto, fourth chapter, 20th verse, we are reading. Fejezet címe Vidura megközelíti Maitréját. Vidura approaches Maitreya. Saeva Mádirata Páda Tirtád. We just I read. My phone is not connected anymore. Okay. Saeva Áradita Páda Tirtád. Adita Tattvátma Vibhota Márga. Pranamya Pádo Parivritta Devam. Ihagatoham Virahaturátma. Okay. Saeva Máradita Páda Tirtár. Saeva Máradita Páda Tirtár. Adita Tattvátma Vibhoda Márga. Adita Tattvátma Vibhoda Márga. Pranamya Pádo Parivrittya Devam. Pranamya Pádo Parivrittya Devam. Ihagatoham Virahaturátma. Ihagatoham Virahaturátma. Saeva Máradita Páda Tirtár. Adita Tattvátma Vibhoda Márga. Pranamya Pádo Parivrittya Devam. Ihagatoham Virahaturátma. Eva Maharajita Pada Tirtha. Eva Maharajita Pada Tirtha. Adita Tattvátma Vibhoda Marga. Adita Tattvátma Vibhoda Marga. Pranamya Pado Parivrittya Devam. Pranamya Pado Parivrittya Devam. Ihagatoham Virahaturatma. Ihagatoham Virahaturatma. Sa Eva Maharajita Pada Tirtha. Sa Eva Maharajita Pada Tirtha. Adita Tattvátma Vibhoda Marga. Adita Tattvátma Vibhoda Marga. Pranamya Pado Parivrittya Devam. Pranamya Pado Parivrittya Devam. Ihagatoham Virahaturatma. Ihagatoham Virahaturatma. Sa Eva Maharajita Pada
Sevamaradhita Padatirthat Adhita Tattvatma Bodhamarga Pranamya Paro Parivritya Devam Adhita Padatirtha Adhita Tattvatma Vibodhan Marga Pranamya Pado Parivritya Devam Ihagatoham Virahaturatma Pado parivritya devam Ihagatoham Virahaturatma. Thank you. Saha, so myself, evam, thus, aradita, worshipped, padatirtha, from the personality of Godhead, From the personality of Godhead. adita, studied, tattva atma, self-knowledge, vibodha, understanding, marga, path, pranamya, after saluting, pado, at his lotus feet, parivritya, after circumambulity, devam, the Lord, iha, at this place, agata, reached, aham, I, viraha, separation, atura atma, aggrieved in self. Translation. I have studied the path of understanding self-knowledge from my spiritual master, the personality of Godhead, and thus after circumambulating him, I have come to this place, very much aggrieved due to separation. I have studied the path of understanding self-knowledge from my spiritual master, the personality of Godhead, and thus after circumambulating him, I have come to this place, very much aggrieved due to separation. Purport by Srila Prabhupada. Shri Uddhava's actual life is the direct symbol of the Chatur Shloki Bhagavatam, enunciated first Brahmaji to the personality of Godhead. These four very great and important verses from Srimad Bhagavatam are particularly taken out by the Mayavadi speculators who construe a different purport to suit their impersonal view of monies. Here is the proper answer to such unauthorized speculators. The verses of Srimad Bhagavatam are purely theistic science, understandable by the postgraduate students of Bhagavad Gita. The unauthorized speculators are offenders at the lotus feet of the Lord Krishna because they distort the purports of Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam to mislead the public and prepare a direct path to the hell known as Andhata Mishra. As confirmed in Bhagavad Gita 16:20, such envious speculators are without knowledge and are surely condemned life after life. They unnecessarily take shelter of Sripad Shankaracharya, but he was not so drastic as to commit an offense at the lotus feet of Lord Krishna. According to Sri Chaitanya Mahaprabhu, Sripad Shankaracharya preached the Mayavad philosophy for a particular purpose. Such a philosophy was necessary to defeat the Buddhist philosophy of the non-existence of the spirit soul,
but it was never meant for perpetual acceptance. It was an emergency. Thus, Lord Krishna was accepted by Shankaracharya as the Supreme Person of Godhead in his commentation on Bhagavad Gita. Since he was a great devotee of Lord Krishna, he did not dare write any commentary on Srimad Bhagavatam because that would have been a direct offense at the lotus feet of the Lord. But later speculators in the name of Mayavad philosophy unnecessarily make their commentary on the Chatushloki Bhagavatam without any bona fide intent. The monistic dry speculators have no business in the Srimad Bhagavatam because this particular Vedic literature is forbidden for them by the great author himself. Srila Vyasadeva definitely forbidden persons engage in religiosity, economic development, sense gratification, and finally salvation from trying to understand Srimad Bhagavatam, which is not meant for them. Shripad Sridhar Swami, the great commentator of Srimad Bhagavatam, has definitely forbidden the salvationist or monists to deal in Srimad Bhagavatam. It is not for them. Yet such unauthorized person perversely try to understand Srimad Bhagavatam, and thus they commit offenses at the feet of the Lord, which even Shripad Shankaracharya dared not do. Thus they prepare for their continuation of miserable life. It should be particularly noted herein that Uddhava studied the Chatushloki Bhagavatam directly from the Lord, who spoke them first in Brahmaji, and this time the Lord explained more confidentially the self-knowledge mentioned as the Paramam Sthiti. Upon hearing such self-knowledge of love, Uddhava felt very much aggrieved by feeling of separation from the Lord. Unless one is awakened to the stage of Uddhava, everlastingly feeling the separation of the Lord in transcendental love, as exhibited by Lord Chaitanya also, one cannot understand the real import of the four essential verses of Srimad Bhagavatam. One should not indulge in unauthorized act of twisting the meaning and thereby putting himself on the dangerous path of offense. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhaktavrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Namo Vishnu Daya Krishna Krishna Bhuta Vishmatesh Saivam Aradita Pada Tirtad Ativa Tatvatma Vibodha Margam Pranamya Pado Parivritya Devam Ihagatoham Virahaturatma. I have studied the path of understanding self-knowledge from my spiritual master, the personality of Godhead, and thus after circumambulating him, I have come to this place very much aggrieved due to separation. Itt ez a vers beszél igazából a Krishna tudat gyakorlásunknak a céljáról. This verse speaks about the purpose of practicing the Bhakti Yoga. Hogy elérni azt a szintet, hogy elkülönülést érezzünk az Úrtól. To reach that stage where we feel separation from the Lord. De ahhoz, hogy ezt elérjük, még áll egy út előttünk. But in order to reach that, we still have a path to go through. Amit itt Srila Prabhupád leír a magyarázatban. What Srila Prabhupada describes here in the purport. Srila Prabhupád beszél itt az impersonalista filozófiáról. Srila Prabhupada here speaks of the impersonalist philosophy. És a nyugati világban az impersonalista filozófia nagyon erősen jelen van. In the Western world, this impersonalist philosophy is very strongly present. És Srila Prabhupád pranám mantrájában is ez megjelenik. Even in Srila Prabhupada's pranam mantra it is appearing. Nirvisésa sunyavadi pastyatya desatárine. Mivel
Azért van ez az impersonista filozófia nagyon erősen jelen, This impersonalist philosophy is present for the reason mert ahhoz, hogy az emberek kihasználják az anyagi világot, ez az impersonista filozófia szükséges. because of the population want to exploit the material nature and the world. This impersonalist philosophy is necessary for that. És különösen a harmadik éneknek az a célja, hogy segítsen nekünk felülkerekedni ezen az impersonista filozófián. Especially of the third canto, the purpose is that we are being helped to conquer over this impersonalist philosophy. És segítsen nekünk abban, hogy lássuk a körülöttünk lévő világot az Úrral kapcsolatban. And it helps us to see the external world in relationship with the Lord. Az első éneknek a fő célja vagy fő mondanivalója az az adikártatva, So the first canto's main emphasis, or what it wants to tell us about, is the adhikar tattva. hogy ki hallhatja a Srimad Bhagavatamot, Who is eligible for hearing Srimad Bhagavatam? Paramo Nirmat Szaránam Szatám, hogy akinek a szíve mentes minden irítségtől. Those whose heart is completely free from envy. Mi onnan indulunk, hogy Mandásumanda Matayo Madna Bhyagáju Padrutá, hogy a Kali Jugában mi nagyon elesettek vagyunk. We are starting from this point that in the Kali Yuga we are very fallen. Az egyetlen lehetőségünk, hogy tudjuk tanulmányozni a Srimad Bhagavatamot, az Srila Prabhupádnak a magyarázatai. Our only chance to study Srimad Bhagavatam is through Srila Prabhupada's purport to it. És ezért nagyon fontos olvasni a Srimad Bhagavatamot, That's why it is very important to read the Srimad Bhagavatam, tanulni a Srimad Bhagavatamot, to study it, és alkalmazni a mindennapi életünkben. and to apply it in our everyday life. Itt az elsőnekben van 3 párbeszéd, ami beszél erről a témáról. So in the first few chapters, there is Ének. Az első ének. in the first canto, there are a few conversations which are discussing this topic. Az első a Sutta Goswami és a Naimisaranyai bölcsek, Sutta Goswami and the sages of Naimisharanya, Vyasadeva és Nárada Muni, Vyasadeva Narada Muni, and Shukadev Goswami és Pariksit Maharaj. Shukadev Goswami and Parikshit Maharaj conversation. És Pariksit Maharaj rendelkezik a legmagasabb adikárral, hogy hallja a Srimad Bhagavatamot. And Parikshit Maharaj is the person who has the highest adhikar to hear Srimad Bhagavatam. És amikor hallunk róla, akkor ez a képesítés elkezd fejlődni a mi szívünkben is. And when we hear about him, that qualification starts to develop in us also. A második ének beszél arról, hogy a különböző képesítéssel rendelkező személyek különböző lelki gyakorlatokra jogosultak. So the second canto speaks about the personalities with different qualifications are eligible for different processes of self-realization. A második ének az első 3 fejezete beszél, ugye az első fejezet beszél, hogy hogyan lássuk az Urat a körülöttünk lévő világban. So the first 3 chapters of the second canto speaks about how we can see the Lord in the world around us. Mert hogyha valakinek még nincs hite a legfelsőbb szemében, hogy létezik egy legfelsőbb személy, vagy ő neki van egy személyisége, So for those who don't yet have the faith that God actually has a person and has a form, akkor nekik először meg kell próbálni látni az Úr energiáit itt az anyagi világban. they first have to try to see the Lord's energies in the material world. Ők erre jogosultak, erre a gyakorlatra jogosultak. They are qualified for this practice or process. A második fejezet beszél a szívben lakó Úrról, The second chapter speaks about the Lord residing in the heart. amikor valaki el tudja fogadni, hogy a legfelsőbb Úr irányítja az anyagi világot, de még nem feltétlenül fogadja el, hogy létezik a legfelsőbb Úr a világon túl is. So this person might accept that the Supreme Lord is the one who is in charge or in control of the world, but might necessarily accept
that the Lord exists out of the world also. És a harmadik fejezet pedig beszél az odadó szolgálatról. And the third chapter speaks of devotional service. És a harmadikének pedig beszél arról a témáról, The third canto speaks of the topic hogy mi igazából a mi fő problémánk, of what is our real main problem. és ez az élvezetre való vágy. And this is the desire for sense gratification. És ezt a vágyat tisztítja a harmadikének, And so the third canto is purifying this desire. mert hogyha ez a vágy megmarad, akkor az mohóságot eredményez, Because if this desire remains there, it will cause greed. greed. És ez a történet, amikor az Úr Varáhadév elpusztítja Hiranyáksát, And this story where Lord Varahadev destroys Hiranyaksha. és Hiranyakasipu, ő a megszemélyesülése a mohóságnak. Hiranyaksha? Hiranyaksa. Hiranyaksha is the personification of greed. És amikor hallunk erről a történetről, hogy az Úr hogyan öli meg Hiranyaksát, When we hear about the pastime of the Lord killing Hiranyaksha, akkor igazából ez a mohóság tisztul a szívünkben. then this greed will be purified from our heart. Van egy nagyon érdekes történet Srila Prabhupáddal kapcsolatban. There's a very interesting story regarding Srila Prabhupada. Amikor Srila Prabhupád ugye építette a templomot Vrindavanban, When Srila Prabhupada was building a temple in Vrindavan, akkor akarta, hogy a templom területén belül legyen egy banknak egy ilyen fiókja. he wanted to have what's micsoda? Banki fiók. Bank. Egy kirendeltsége. So he wanted An office. an office from the bank to be on the property of the temple, Hogy a nyugati tanítványai könnyebben tudják a bankügyleteiket intézni. so that the Western disciples can do the services regarding these paperworks and banking. És meghívták az egyik banknak a vezetőjét, hogy találkozzon Srila Prabhupáddal. So they invited one of the bank's leader to meet with Srila Prabhupada. És Srila Prabhupád beszélt neki Chaitanya Mahaprabhuról, az odadó szolgálatról, a bhaktiról. So Srila Prabhupada spoke to him about Lord Chaitanya, the devotional service, about bhakti. És a bank vezetője ugye hindu volt, és akkor hallgatta, amit Srila Prabhupád mondott. So this leader of the bank was a Hindu person, so he was listening to Srila Prabhupada. És amikor Srila Prabhupád befejezte a mondani valóját, And Srila Prabhupada finished his what he wanted to say. akkor megkérdezte a bank vezetőjétől, hogy mit gondol erről. And then he asked this leader, what do you think about this? És a bank vezetője mondta neki, hogy kedves Swamiji, amit mondasz, az nagyon szép, nagyon jó. Dear Swamiji, what you speak is very nice, de a bankvilág az másról szól. but the world of banks is a little bit like a different story. És ő elmondott Srila Prabhupádnak egy történetet. And he told a story to Srila Prabhupada. És a sztori az volt, hogy volt egy ember, akin szívátültetést kellett végrehajtani. And the story went like there was a person who needed a heart transplantation. És a főorvos felkínálta neki, hogy választhat, hogy kinek a szívét szeretné, hogy beültessék neki. And the chief doctor told him that you can choose whose heart would he like to take. Egy katonának a szívét, A soldier's heart, egy üzletembernek a szívét, a merchant's heart, vagy egy bankárnak a szívét. or like a banker's heart. És a páciens gondolkodás nélkül a bankárnak a szívét választotta. And this patient, without thinking, he chose the banker's heart. És kérdezte tőle, hogy a főorvos, hogy miért egy bankárnak a szívét szeretnéd? So the doctor asked him, why do you want the banker's heart? És akkor azt mondta neki, hogy
akarok egy olyan szívet, ami még nem volt használva. I want to get a heart which has not been used. És ezt a bankár mesélte el Srila Prabhupádnak. And this story was told by the banker To Srila to Prabhupada. Srila Prabhupada. És igazából ez összefoglalja, hogy mi a probléma itt az anyagi világban. So this sums up what is the problem in this material world. Ez a kihasználásra való vágy és az élvezetre való vágy. This desire for exploitation and the desire for enjoyment. És ehhez szükséges az impersonalista filozófia. And for this, the impersonalist philosophy is necessary. Mert hogyha valaki tudatos arról, hogy ez a körülöttünk lévő világa a legfelsőbb úr tulajdona, Because if someone is conscious that actually this world around us is all the property of the Lord, akkor nem tudja kihasználni. you cannot exploit it. Ahhoz, hogy ez működjön, el kell választani az urat és az anyagi világot. In order for it to work, you have to separate the Lord and the material world. És nagyon érdekes, hogy azok a úgynevezett vallásos filozófiák, amik népszerűek a nyugati világban, So what interesting is that the so-called religious philosophies which we find in the Western world, a kereszténység, a zsidó vallás, vagy még a mohamedán vallás is, Christianity, the Jews and even the Mohammedan, mind erre a dualista filozófiára épülnek, is founded on the dualist philosophy, hogy elválasztani az urat a teremtésétől. to separate the Lord from His creation. Mert ekkor működik a kihasználás. Because then exploitation works nicely. Például amikor a második világháborúban a zsidókat elvitték a koncentrációs táborokba, For example, when in the Second World War the Jews were taken into concentration camps, akkor az volt az első dolog, hogy számokat adtak nekik, the first move was to give them numbers, és elvették tőlük a nevüket. and they took away their names. Csak a számuk szerint szólították őket, Only they called them by their number. mert akkor könnyebb valakit kihasználni. Then it's easier to exploit the person. És igazából Kapiladév tanítás a harmadik énekben, Kapila Dev's teaching in the third canto az igazából ennek az ellentétét csinálja, is doing the exact opposite of this. hogy összekapcsolni megint az Urat a teremtésével. He's connecting the Lord with His creation again. Mert hogyha emlékezünk az Úrnak és az energiájának a kapcsolatára, Because if we remember the relationship between the Lord and His energies, akkor ez az élvező szellem az csökkenni fog. then this spirit of enjoying will decrease, És a szolgáló hangulat pedig fel fog erősödni. and the service attitude will increase. És ez a modern tudománynak a legfontosabb tudományos premisszája, And this is the most important premise of the Western science, hogy a természet független Istentől. that the nature is separate from God. És hogyha még vannak olyan nyugati tudósok, akik hisznek is Istenben, Even if there are scientists in the West who believe in God, még mindig úgy gondolkodnak, hogy a természet független, és felfedezhető és kihasználható. they still think in a way that the nature is actually separate and therefore it's exploitable. Létezzen Isten, hogyha akar, God can exist if He wants, de a világ miénk, és azt csinálunk vele, amit akarunk. but the world is ours and we do whatever we want with it. És ezért egy modern tudós nem is beszélhet Istenről, So therefore a modern scientist cannot speak about God, mert akkor igazából kiközösítik ebből a körből. then he will be disregarded from the community. És ez az anyagi természet leigázás az elpusztítja a finomabb emberi érzéseket, és erősíti ezt a kihasználást. And so this understanding and this separation will actually
like make us numb for more subtle human feelings and make us prone to exploit others. És a harmadik éneknek a másik fő témája az örök idő, The other main topic of the third canto is the eternal time, mert az örök idő az Úrnak az a formája, ami irányítja az anyagi világot. Eternal time is the form of the Lord, which is directing the material world. Ezért egy hiteles tudós soha nem fogja elfogadni az asztrológiát egy hiteles tudományként. So, bona fide scientists will never accept astrology as a bona fide science. Mert az asztrológia azt mondja, hogy az idő irányít mindent, és a karma és a következmények az idő irányítása alatt vannak. Because astrology says that time is the controller of everything in this world, and the karma and the reaction is under the control of the time. És nem akarnak semmilyen erőt elfogadni maguk fölött. They do not want to accept anything higher than them. És van erről több érdekes történet is. And there are multiple interesting stories about this. Az egyik történet az Julius Cézárhoz kapcsolódik. One is about Caesar. Ő nagyon utálta az asztrológusokat. He hated astrologers. És az volt a szokás, hogy meghívta az asztrológusokat a palotájába, meghívott egy asztrológust a palotájába. His habit was that he would invite an astrologer to his palace. Megetette őket, beszélgetett velük. He fed them and he spoke with them. És kérdezett tőlük, hogy mi van az ő asztrológiai képletükben. And he asked them, what is in your astrological chart? És utána megölette őket. And then he killed them. Hogy bizonyítsa, hogy nincs igazuk. To prove that they are wrong. És volt egy asztrológus, aki ezt beérezte. And there was an astrologer who sensed this. És amikor Cézár kérdezte tőle, hogy mit mond a te asztrológiai képleted, and Caesar asked, so what is your astrological chart tell about your life? És az asztrológus azt mondta, hogy most jelenleg egy nagyon veszélyes helyzetben vagyok. I'm in a very dangerous situation right now. És csak hogy bizonyítsa, hogy nincs igaza, ezért nem ölette meg őt. And just to prove him wrong, he didn't kill him. Volt egy másik hasonló eset, ez a 11. Lajos francia király. 11th Lajos, I don't know what's the name. Louis. Francis? Louis. Francia király. It's a French king. Ő is nagyon utálta az asztrológusokat. He also hated astrologers very much. És volt akkor egy asztrológus, aki nagyon népszerű volt Párizsban, és nagyon pontosan előrejelzett dolgokat. And there was a very famous astrologer in Paris who very accurately predicted things. És a király meg akarta öletni őt. And the king wanted him dead. És ő is meghívta a palotájában. He also invited him to his palace. És megkérdezte tőle, hogy mikor fogsz meghalni. When will you die? He asked. És ez az asztrológus is beérezte, hogy itt baj lesz. And this astrologer also felt some bad thing coming. És azt mondta neki, hogy 1 héttel előtted fogok meghalni. 1 week before you will die. És akkor nem ölette meg. And so he didn't kill him. Nem akarta kockáztatni, hogy 1 hét múlva ő meghalljon. He didn't want to risk it that he will die a week later. És ezért a modern tudósok soha nem fogják elfogadni az asztrológiát, mint egy hiteles tudomány. So therefore the modern scientists won't accept astrology as a bona fide science. Mert nem akarnak elfogadni egy magasabb erőt saját maguk felett. They do not want to accept a power which is powering over them. Mert az idő irányít itt mindent. His time is in control of everything
here. És minden az idő irányítás alatt születik, fennmarad egy ideig, és aztán elpusztul. Everything under the rulership of the time, taking birth, stays for a while and then deteriorates. És a harmadik éneknek a fő mondani valója, hogy a körülöttünk lévő világ nem független az Úrnak az irányításától. The main essence of the teaching of the third canto is that the word is not independently working or functioning from the Lord. Van ez a mondás, hogy még egy fűszál sem mozdul meg az Úr jóváhagyása nélkül. There is this saying that even a blade of grass cannot move without the sanction of the Lord. És ez azt jelenti, hogy ami velünk történik, az is a Úrnak a jóváhagyásával történik. Which indicates that whatever happens to us is also sanctioned by the Lord. Valamikor kellemes körülmények között vagyunk, valamikor kellemetlen körülmények között vagyunk. Sometimes we are in a comfortable situation, sometimes we aren't. De hogyha elfogadjuk, hogy a legfelsőbb Úr segít nekünk a lelki életünk fejlődésében, But if we accept that the Supreme Lord is helping us to improve in our spiritual life, valamikor kellemes módon teszi ezt, valamikor kellemetlenebb módon, sometimes He makes that by putting us in a comfortable situation, and sometimes He puts us in an uncomfortable one. mert van, amikor a szívtisztítás az nem mindig olyan kényelmes. Because sometimes the purification of the heart is not a very comfortable thing. De hogyha elfogadjuk, hogy a legfelsőbb Úr irányít mindent velünk kapcsolatban, But if we accept the fact that the Supreme Lord is coordinating everything in relation to us, akkor elfogadjuk az ő akaratát, és akkor tudunk haladni előre a lelki útunkon. then we accept His will and His decisions, and we can move forward in a spiritual life. Tehát, hogy a szarga, ez az első téma, a teremtés, hogy lássuk az Urat, lássuk a teremtést az Úrral kapcsolatban. So this is the first topic, Sarga, to see the Lord in connection with His creation. A negyedik ének az beszél a viszargáról, a másodlagos teremtésről. The fourth canto speaks about Visarga, or the secondary creation. Amikor valaki elfogadja, hogy a legfelsőbb Úr irányít itt mindent, When someone accepts that the Supreme Lord is in control of everything here, de még mindig akarja élvezni az anyagi világot egy finomabb, egy védikus elveket követő módon. but still there is a desire for enjoying the world in a more subtle way, guided by the Vedas. Például most osztottunk könyvet hindu templomok előtt, We distributed some books in front of Hindu temples, for example. és a Mahotsav Prabhu bevitt minket egy pár ilyen védikus templomba, And Mahotsav Prabhu took us to some of these Vedic temples. és ott hindu, ott az emberek ugye jönnek, és ott volt egy marketplace of gods, demigods, So I don't have to translate. és ott azok, akik oda jöttek, elfogadják, hogy létezik egy magasabb szintű irányító erő itt az univerzumban. So those who go there, they accept the fact that there is like a superior being who is in control of their life. Elfogadják a félisteneket, elfogadják a legfelsőbb szemét, They accept the demigods and the supreme person. elfogadják az ő irányításukat They accept their rulership in their life egy bizonyos módon, egy bizonyos mértékben, in a certain way and to a certain degree. de a cél még mindig az, hogy egy finomabb módon élvezni az anyagi világot. But the goal is still to enjoy the world in a more subtle form. De ennek az lesz az eredménye, hogy valaki ragaszkodni fog az anyagi világhoz, But the end result of this will be that there will be still attachment to the material world. a ragaszkodásból büszkeség lesz, From attachment, pride comes, és a büszkeségből pedig sértések. and from pride there will be offenses. És a negyedikének azt mondja, hogy az egyetlen mód, hogy ez semlegesítve legyen,
And the fourth canto is saying that the only means to get rid of this offense, hogy hallani kell az Úrnak és az Úr baktáinak a kefteléséről. that we hear about the Lord's pastimes and the devotees' pastimes. És ez a folyamatos hallás akkor semlegesíteni tudja ezt az anyagi ragaszkodást. So this continuous hearing can nullify the material attachment. Itt bele lehetne menni a mélyére, hogy akkor milyen történetek vannak, de arra nincs időnk. We could go in depth what stories are there. De akkor most megyünk tovább. Az 5. ének beszél a sztánamról, a bolygórendszerekről. But we don't have enough time, so we go to the fifth canto. Fifth canto speaks about Sthanam, the planetary systems. És sztánam azt is jelenti, hogy korlátok. Sthanam also means boundaries. Hogy el kell fogadnunk, hogy nem csinálhatunk akármit. That we have to accept that there are boundaries for what we can do and we cannot do. Amikor jöttünk hazafelé Atlantába, When we came back to Atlanta, volt egy hirdetés, ami egy ingatlan ügynök hirdette, hogy most már lehet a Marson is ingatlanokat vásárolni. there was an advertisement on the road, on a billboard, that you can purchase even real estate on the Mars. Yeah. Úgyhogy most már elkezdték árulni a telkeket a Marson. They started to sell like these estates on the Mars, like spaces. De nem veszik figyelembe, hogy nem feltétlenül tudnak ott élni. But they do not consider that they not necessarily able to live there. És amikor valaki nem fogadja el a korlátokat, When someone doesn't accept the boundaries, akkor nagyon sok problémát fog tapasztalni. well, he will experience lots of problems. Manapság az emberek nem fogadják el, hogy milyen testben vannak, Nowadays people do not accept what they're born in, like what body they're born in, hogy férfi testben vannak, vagy női testben vannak, male or female bodies. és akkor nem elégedettek, és próbálják átoperálni magukat egyikből a másikba. They are not satisfied, so they try to do some surgery operation to go from one to the other. De ennek az lesz az eredménye, hogy még többet fognak szenvedni. The result will be that they suffer more, Mert nem fogadják el azokat a korlátokat, ami a testbe bele van építve. they do not accept those boundaries which are built in the body. És ezért mindenkinek szükséges szabályokat követnie. Therefore, it's necessary for everyone to follow rules. A varnásram szabályok erre vannak. Therefore, there are varnashram rules. Különböző szabályok vannak brahmacsári, grihaszta, vánpraszta és szanyászikra. Different principles and rules are for brahmacharis, grihastas, vanaprasthas, and sannyasis. Különbözőek brahmanákra, kshatriákra, vaishyákra, sudrákra. And these different rules for brahmanas, kshatriyas, vaishyas, and shudras. És amikor valaki nem tartja be ezeket, Someone is not abiding by these laws, akkor a 5. ének végén van egy érdekes fejezet, then at the end of the fifth canto there is an interesting chapter ami beszél a pokolról, which speaks of the hellish planets. azok számára, akik nem voltak hajlandóak betartani a szabályozó elveket. For those who were resistant to follow or abide by the rules. És igazából az 5. ének a lemondást hangsúlyozza a különböző történeteken keresztül. So the fifth canto is emphasizing renunciation in different stories and different shapes or forms. Priyavrata Maharaj történetet tanítja azt, hogy valaki belül lemondott, és lehet, hogy kívülről az nem feltétlenül látszik. So the story of Maharaj Priyavata is saying that someone may be renounced within, but externally you cannot really tell that. És Agnidra Maharaj története elmeséli azt, hogy lehet, hogy valaki kívülről lemondottnak néz ki, de belül pedig tele van anyagi ragaszkodásokkal. And Agnidra Maharaj's story tells us the opposite, that someone may look externally renounced, but internally have many attachments. Rishabhadev története akkor megmutatja, hogy milyen az, amikor valaki kívül és belül is lemondott. Lord Rishabhadev's story is telling when someone is externally and internally is also renounced. És
És utána hallunk Bharat Maharaj történetéről, amikor valaki csinált egy hibát a lemondása során, és akkor milyen következményt kapott. Then we hear of Maharaj Bharat's story, what happens when someone makes a mistake in the renunciation. Utána megint hallunk az univerzumnak a felépítéséről. Then again we hear about the structure of the universe. Nagyon érdekes, hogy a Virát Rúpának a leírása 7-szer szerepel a Srimad Bhagavatamban. It's very interesting that the Virat Roop exists in the Bhagavatam 7 times. Újra és újra visszahozza a Srimad Bhagavatam. Again and again the Srimad Bhagavatam is bringing it back. Mert hogyha elfogadjuk, hogy ez az anyagi világ a legfelsőbb Úr külsődleges teste, If we accept this material world to be the external Lord, external body of the Lord, akkor nem fogjuk akarni élvezni. then we won't want to enjoy it. És akkor keresünk egy magasabb rendű boldogságot, a lelki boldogságot. Then we will seek after a superior type of happiness, spiritual happiness. És nagyon érdekes, hogy Srimad Bhagavatam újra és újra és újra visszaadja nekünk ezt a témát. It's very interesting that Srimad Bhagavatam is giving us the topic again and again and again. Azért, mert ez az élvezetre való vágy nagyon erős. For the reason being that this desire for sense gratification is very strong. És amikor valakinek nem sikerült a lemondást követnie semmilyen szempontból, And when one failed to perform austerity and renunciation, yes. Akkor ott van megint az utolsó fejezet az 5. énekben, hogy lelkesítsen valakit a lemondásra. And then there is the last chapter in the 5th canto to make give inspiration for renunciation. Hogyha másképp nem megy, legalább így. If we cannot do it any other way, then at least like that. A 6. ének, ugye ezzel kezdődik a 6. ének, amikor Pariksit Maharaj kérdez, hogy mi a lehetősége azoknak, akik pokolra vannak ítélve. And so the 6th canto is starting with this question of Parikshit Maharaj. What is the remedy for those who are destined to go to hell? És akkor Sukadev Goswami elmeséli Ajamilnak a történetét. And then Shukadev Goswami retells the story of Ajamil. Mert igazából az egyetlen mód, hogy valaki meg tud szabadulni ettől, hogyha énekli az Úr szent nevét. Because the only way, only possibility for such a person is that he chants the holy names of the Lord. És a 6. ének az beszél a Pósanamról. 6th canto speaks of Poshanam. Hogy hogyan védi meg az Úr a baktáit. How the Lord protects his devotees. És nagyon érdekes, hogy a 6. énekben van egy konfliktus a tiszta odadás és a kevert odadás között. So it's very interesting that there is a contrast in the 6th canto of pure devotion and mixed devotion. És ugye ott hallunk Daksának és Nárada Muninak a konfliktusáról. We hear about the conflict between Narada and Daksha. Nárada Muni beköltöztette Daksának a fiait kétszer is. Narada Muni made Daksha's sons join the ashram 2 times. És Daksa nem volt túl elégedett. And Daksha wasn't very satisfied with that arrangement. És megátkozta Nárada Munit. So he cursed Narada Muni. Ez mutatja, hogy a prédikálás nem olyan könnyű. It shows that preaching isn't so easy. Erre is vannak történetek. There are multiple stories like that. De ezt most nem említem. But I won't mention them. Mert igazából, amikor prédikálunk, ugyanezzel szembesülünk, hogy a tiszta odadás van, amikor konfliktusba kerül a kevert odadással. Because when we preach, the pure devotion is conflicted by the mixed devotion. Van, amikor a baktáknak is problémája van a tiszta odadás elfogadásával. Even devotees have problems with acceptance of pure devotion sometimes. Elfogadni a meghódolást. Accept the surrender. És van egy másik történet a 6. énekben. There's another story in
Yes, Vritrasura és Indrának a története. The story of Vritrasura and Indra. És nagyon érdekes, hogy Vritrasura démonnak nézett ki, It's very interesting that Vritrasura looked like a demon, de ő képviselte a tisztolódást, but he was representing pure devotion, és Indra képviselte a kevert odadást. and Indra was representing the mixed devotion. Itt a Bhagavatam kommentátorai mondják, hogy Vritrasuránál jelenik meg először a tisztoldadás itt a Simad Bhagavatam történetei során. So the commentators of Srimad Bhagavatam state that pure devotion first appears in the Bhagavatam in the story of Vritrasura. Aham harétava padájka múladászánu dászubabitásmi búja. Manaszmarétás matérpunámszté grinita vág karma karótukája, hogy teljesen átadja magát a legfelsőbb úrnak, Vritrasura. He completely gives himself to the Supreme Lord, Vritrasura. És az Úr minden baktájának védelmet ad, aki a tisztolódást követ, és aki a kevert odadást. The Lord grants protection for both types of devotees, both pure and mixed De devotion, másképpen. but in a different ways. Hogyha valaki a kevert odadást válassza, If someone is choosing mixed devotion, de akkor legyen tudatos arról, hogy mit kér. he has to be conscious what he asks for. Indra példájából. From the example of Indra. Ha valaki kevert odadást kér, akkor kéri az ellenségeskedést, aggodalmat, If someone is choosing mixed devotion, will choose a quarreling and enmity, mentális zaklatottságot, büszkeséget. mental agitation and pride. Hogyha valaki anyagi dolgokat kér az Úrtól, If someone is asking material things from the Lord, akkor legyen tudatos róla, hogy ezeket is fogja vele kapni. then he has to be conscious that these things will come along with that. És a 6. éneknek a fő mondani valója, And the main message of the 6th canto, hogy ne anyagi dolgokat kérünk, hanem kérünk tisztolódást. don't ask for material benedictions, but we ask for pure devotional service. És akkor a 7. ének azzal kezdődik, hogy hogyan fogjuk ezt a baktit megkapni. Seventh canto is about how we can receive this pure bhakti. És az első 10 fejezet leírja Prahlad Maharajnak a történetét. The first 10 chapters describe Prahlad Maharaj's story. Hogy kapta meg ezt a tisztolódást Nárada Munitól. How he received this pure devotion from Narada Muni. Tehát, hogy ezt a tisztolódást meg tudjuk kapni a tiszta baktáktól. So we can receive the pure devotion from pure devotees. És a utolsó 5 fejezet, ami leírja a varnásramot, And the last 5 chapters which describe Varnashram beszél arról, hogy ha valakinek nincs lehetősége tiszta baktákkal társulni, is describing if someone doesn't have the opportunity to associate with pure devotees, akkor a varnásram dharma elveinek követésével készüljön föl erre a társulásra, then by following the principles of Varnashram Dharma, prepare himself for this association, követni szabályozó elveket, stb. Follow religious principles. Mert amikor lehetősége lesz társulni, akkor nagyon könnyen el tudja fogadni majd ezt a társulást. Because when the person will receive the opportunity to associate with a pure devotee, he will be able to accept that association. A 8. ének beszél a Manvantareshu, az univerzumnak az irányításáról. 8th canto is speaking of Manvantareshu, so the rulership of the Manus. És akkor itt le van írva a 4 fajta tökéletlen és az egyfajta tökéletes meghódolás. And so the 4 types of imperfect surrender is described, and the single type of perfect surrender, amit Bali Maharaj képvisel. which is exemplified by Bali Maharaj. A 9. ének leírja az Isánukatát, az úrnak és a baktáinak a történeteit. 9th canto speaks about Ishanukata or the pastimes regarding or about the Lord and his devotees. És nagyon érdekes, hogy nagyon
Nagyon furcsa és érdekes történetek vannak a 9. énekben. There are very strange and interesting pastimes in the ninth canto. És a 9. énekben azok a királyok, akik szerepelnek, ők mind bakták. And all those devotees in the ninth canto are devotees. És beszél arról, hogy mi történik a szívben, amikor valaki próbálja megtisztítani. And so it speaks about what happens in the heart when someone is trying to purify it. Hogy nagyon együttérzően kell hallgatni ezeket a történeteket, amik valamikor nagyon furcsák. With a very compassionate mindset or heart, we have to hear these stories, which are sometimes very strange. Az egyik királyból emberevő lett. One of the kings become a human eater, Az cannibal. egyik király pedig akkor megette megevett egy nyulat. And the other king eat a rabbit. Akkor Szóbari Muni akkor látta a halaknak az ívását, és akkor felébredt benne a vágy, hogy megházasodjon. Sobari Muni saw the sex life of the fish, and so he awakened the desire to get married. És elvette Mandáta Maharajnak az 50 lányát. He took as wife the 50 daughters of Mandata Maharaj. És vannak nagyon ilyesmi jellegű történetek, még több is. So there are multiple stories which are similar. És ez leírja azt, hogy miközben próbáljuk az érzékeinket lefoglalni az Úr szolgálatában, zajlik egy belső háború. So these stories describe that while we try to engage ourselves in the devotional service, then these things inside there is a war in our heart. Sometimes we feel hogy a Kuruksetrai csata az a szívünkbe zajlik. We sometimes feel that the Kurukshetra war is going in our hearts. És hogyha ezeket a történeteket egy megfelelő együttérzéssel halljuk, and if we can hear these stories with a compassionate heart, akkor ezek a akadályok ki fognak tisztulni a szívünkből. Then these barriers will be cleared, or obstacles will be cleared from our heart. És akkor fel tudunk készülni arra, hogy hallgassuk az Úrnak a kefteléseit a 10. énekben. And like that we can prepare ourselves to listen to the pastimes of the Supreme Lord, the 10th canto. És ezért nagyon fontos, hogy olvassuk a Srimad Bhagavatamot. Therefore it's very important that we read and study the Srimad Bhagavatam. Alkalmazzuk az életünkben. We apply it in our life. És osszuk másoknak is a Srimad Bhagavatamot. And we distribute the Srimad Bhagavatam to others. Mert hogyha tanuljuk és alkalmazzuk a Srimad Bhagavatamot az életünkben, if we study the Srimad Bhagavatam and try to apply in our life, akkor nem kell mindezeket a rossz dolgokat kívül megélni. Then we do not have to experience these bad things externally. Mert a Srimad Bhagavatam nagyon sok időt, fájdalmat meg tud nekünk spórolni. Because the Srimad Bhagavatam can save us a lot of time and trouble. Mert hogyha valaki nem tisztítja ki az anartáit a szívéből, if someone is not clearing the anarthas from his heart, akkor ezek az anarták meg fognak jelenni külső események formájában. Then these anarthas will manifest in external situations. De hogyha tanulmányozzuk a Srimad Bhagavatamot és alkalmazzuk, but if we learn the Srimad Bhagavatam and we apply it, akkor nem kell ezeket kívül megélni. Then we do not have to live these situations externally. És akkor csomó idő, energia, szenvedés meg van spórolva. So much time, energy and pain we get free. És ezért nagyon fontos osztani a Srimad Bhagavatamot, hogy másoknak is egy csomó időt és szenvedést spóroljunk meg. So it's important to distribute the Bhagavatam so we can share this opportunity with others so that they can save time and get saved from miseries.
És a fő célja Srimad Bhagavatamnak, hogy megkóstoltassa velünk a lelki boldogságot, ami elérhető Vrindavanban. So the main purpose of Srimad Bhagavatam is to enable us to taste and relish the spiritual taste which is coming from the spiritual realm. És igazából ez az emberéletnek a fő célja, And this is the main purpose of human life, hogy elégedetté tenni Krishnát, to satisfy Krishna és szolgálni őt. and to serve him. Köszönöm szépen mindenkinek a figyelmét. Thank you very much for your kind attention. És amikor ugye sí udava, akkor ezen a szinten van, hogy a harmadik ének eleje, akkor elején emlékezett az Úrnak a kefteléseire. So in the beginning of the third canto, Sri Uddhava remembered the pastimes of the Lord, És megízlelte mindezeket a kefteléseket. and he relished those pastimes. És hogyha mi is követjük Uddhavajinak a példáját, If we follow the example of Uddhavaji, akkor valamikor mi is képesek leszünk erre. then at one point in time we will be also capable of doing that. Köszönöm szépen a figyelmet. Thank you for your attention. Valakinek van kérdése, hozzáfűzés, Does anyone have a question or comment vagy bármi? or anything? Van még egy történet, amit szeretnék elmesélni. There is one story that I would like to share with you. Lehet, hogy a bakták, sok bakta hallotta már a Bhagavata Mahátmiát. Maybe many of the devotees heard about the Bhagavata Mahatmya. Ez Gokarnának és Dundikárinak a története, Is the story of Gokarna and Dundukari. hogy hogyan kell helyesen hallani a Srimad Bhagavatamot. How we can rightly hear the Srimad Bhagavatam. Mert hogyha helyesen halljuk a Srimad Bhagavatamot, Because if we hear the Srimad Bhagavatam properly, akkor a folyamat nagyon hatékony lesz, then the process will be very efficient, és akkor nagyon könnyen vissza tudunk menni a lelki világba. and we can very easily go back to Godhead. Ott a történet ott kezdődik, hogy volt egy bráhman, akit Átmadévnak hívtak, The story starts with the Brahmana who was called Atmadev, és ez az Átmadév bráhmana szeretett volna a fiat, and this Atmadev Brahman wanted a son, de nem született fia, but he couldn't get one. és találkozott egy szanyászival, és könyörgött hozzá, hogy áldja meg, hogy legyen fia. And he met a sannyasi and he was praying to him to get a son. És a szanyászi ki tudta olvasni a homlokából, hogy 8 életen keresztül neki nem lesz fia. And this Brahmana could understand from looking at his forehead that he will not have sons for eight lifetimes. És Átmadév nagyon elkeseredett ennek hallatán, And Atmadev became very morose hearing this. és akkor elkezdte kérelni, de valahogy akkor tedd lehetővé nekem, hogy szülessen egy fiam. And he started to beg that please somehow enable me to have son. Kicsit hasonló, mint Chitrakétu Maharaj története. Similar to Maharaj Chitraketu's story. És végül a szanyászi megáldotta, és adott neki egy mangót, So eventually the sannyasi blessed him and he gave him some seeds. mangó. Oh, mango. Oh, sorry. So a mango. Mangó. Yeah. És mondta, hogy adod ezt a feleségednek, hogy egye meg a mangót, So he told, please give this to your wife, és akkor fog majd születni egy fiatok. and when she eats this, then one son will be born. Átmadév bráhmana nagyon-nagyon örült, hazament, Atmadev Brahmana was very happy and went home. elmesélte ezt a feleségének, és odaadta neki a mangót, He told this to his wife and gave her the mango, de a felesége nem örült neki. but his wife was not happy with this. Ő nem akar terhes lenni, és akkor vállalni ezt a sok vesződtséget, ami egy gyereknek a megszülésével jár. He didn't want to get pregnant and go through all the difficulties which goes through giving birth. És akkor megérkezett hozzá a testvére, aki éppen terhes volt, And so her sister arrived, who was pregnant at the time.
és elmondta neki a problémáját, and he told what is the problem. és akkor mondta neki, hogy van egy egyszerű megoldás, And she told that there is a simple solution. hogy tetesd magad terhesnek, Pretend to be pregnant, és amikor én megszülem a gyermekemet, and when I give birth to my child, akkor hogyha adsz egy kis pénzt a férjemnek, akkor majd neked fogja adni a gyermekünket. if you give some money to my husband, then he will give my child to you. És akkor úgy fog kinézni, hogy akkor megszülted ezt a gyermeket, és akkor nem kell átmenned ezen a problémán. It will look like you gave birth to the son, and so you don't have to go through this problem. És akkor így megállapodtak ebbe, So they settled this arrangement. és akkor felmaradt a kérdés, mit csináljanak a mangóval. So the question remained what to do with this mango. És a mangót pedig odaadták a tehénnek, hogy egye meg. And the mango, they give it to a cow. És amikor eljött az ideje, akkor ahogy megbeszélték, akkor a Dundulinak hívták a feleségét, ő akkor terhesnek tetette magát. So this particular wife was called Dunduli, and she pretended to be pregnant. És amikor lejárt a 9 hónap, akkor a testvér elhozta az ő gyerekét, és akkor úgy nézett ki, hogy akkor meglett a gyereke. And after 9 months, her sister brought the child, and so it appeared that she gave birth to this child. De amikor lett ez a gyerek, akkor igazából a tehénnek is született egy embergyereke. And at the same time, when this child was born, then the cow gave birth to a human being. És ezt a fiút úgy hívták, hogy Gókarna. And this boy was named Gokarna. És Gó az azt jelenti, hogy tehén. Go means cow. És Karna ami azt jelenti, hogy fül. Karna means an ear. Tehát, hogy egy ember gyerek volt, de a fülei olyanok voltak, mint egy tehénnek. So he was a human child, but his ears were like that of a cow's ear. És amikor ugye a gyerekek nőttek föl, akkor ezt a fiút, akit látszólag megszült Dundiuli, So as the childs were born, being growing, then this child who was seemingly given birth by Dunduli, akkor ő nagyon bűnös volt, és nagyon sok bűnt elkövetett. he was grossly sinful and he committed many sins. Úgy hívták, hogy Dundikári. Dundikari was his name. A másik fiú, Gókarna pedig ő úgy viselkedett, mint egy szent. And Gokarna was behaving as a saint. És a Átmanév Brahmana annyira elkeseredett, hogy ilyen bűnös fia született, And Atmadev Brahmana was so much in distress that he has got this sinful son, hogy elment a családjától, és csak elment az erdőbe. he left his family and he just went to the forest. És ez a Dundikári olyan elvetemülten bűnös volt, hogy az anyját pedig bedobta egy kútba, és akkor az anyja meghalt. And this Dundukari was so sinful that he grabbed his mother and he threw her into a well, and the mother died. És gyakorlatilag egy bandita, egy rabló, egy fosztogató lett belőle. Basically, he became a bandit, a robber, and a killer. És amikor egyszer prostituáltakkal volt, Once he was with some prostitutes, és a prostituáltak gondolták, hogy ez a Dundikári annyira bűnös, hogy a király biztos meg fogja ölni, és hogyha mi is az ő társaságába leszünk, akkor mi is fogunk kapni büntetést. So the prostitutes were thinking in this way that this Dundikari is so much sinful that the king will probably kill him, and then because we are associating with him, we will also be punished in some way. És akkor úgy döntöttek, hogy ők megölik Dundikári. So they decided to kill Dundikari. És akkor megölték álmában. And so
they killed him in his sleep. hogy égő parazsat lenyomtak a torkán. They put some burning coal, feed him to the neck. És akkor így meghalt Dundikári. So Dundikari died this way. És Gokarna, mint a testvére, amikor megtudta, hogy a testvére meghalt, akkor elment Gájába, hogy akkor pindát ajánljon az Úr Visnunak. So when Gokarna heard that his brother died, then he went to offer pinda to him. És amikor jött vissza, akkor visszaért a falujába, akkor lepihent. And when he came back to his village, then he went to rest. Akkor egy szellem elkezdte zaklatni őt álmában. Then a ghost started to disturb him in his sleep. És akkor megkérdezte tőle, ki vagy és miért zaklatsz engem? He asked him, who are you and why are you disturbing me? És akkor mondta neki, hogy én vagyok a testvéred, Dundikári. I am your brother, Dundikari. És akkor mondta Gokarna, hogy te nem lehetsz Dundikári, mert én most jöttem vissza Gajából, és Visnu praszádomot ajánlottam neked. And Gokarna said, you cannot be Dundikari because I just came back from Gaya and I offered Vishnu prasadam to you. És Dundikári mondta, hogy elmehetsz ezerszer Gájában, én olyan sok bűnt elkövettem, hogy ez nem elég hatékony. You can go 1000 times to Gaya, I perform so many sinful acts that it will not be effective. Kell egy hatásosabb folyamat, hogy kérlek segíts nekem, és kell egy hatásosabb folyamat az én felszabadításomra. Please help me, I need something more efficient to be liberated. És Gokarna gondolkodott és meditált ezen. Gokarna thought about this request. És végül a meditációjában jött a napisten, és mondta neki, hogy el kell, hogy meséljed a Simad Bhagavatamot a testvérednek. And so in his meditation, the sun god came and instructed him that you have to retell the story of the Srimad Bhagavatam. És akkor Gokarna kihirdette, hogy lesz egy 7 napos Bhagavata szaptáha. So Gokarna told to everyone that there will be a Bhagavata Saptaha for 7 days. És a faluban az összes ember összegyűlt, hogy hallja. And all the people in the village gathered to hear it. És Dundikári szellemtestben akkor egy bambusznál vett menedéket, és onnan hallgatta a Srimad Bhagavatamot. Dundikari, taking shelter of a bamboo, was listening also to the Srimad Bhagavatam. És Dundikári nagyon figyelmesen hallgatta, mert tudta, hogy neki nincs más lehetősége. Dundikari was listening with great attention because he understood that he has no other means of salvation. És minden egyes nap, amikor véget ért a Bhagavatam elbeszélés, akkor egy ilyen csomó a bambuszon akkor így tehát hogy így szétrobbant. So every day after the telling of the Srimad Bhagavatam was finished for the day, one part of the bamboo was basically exploded. És 7 nap után, amikor vége lett a Srimad Bhagavatam elbeszélésének, after 7 days, when the telling of the Srimad Bhagavatam finished, akkor jött egy vimána a lelki világból Dundikáriért. Vimana came from the spiritual world for Dundikari. És a Visnuduták elkezdték Dundikárit vinni a lelki világba. And the Vishnudutas started to take Dundikari to the spiritual world. És mielőtt elindultak volna, akkor Gokarna alázatosan megkérdezte tőlük. And before they would start departing, then Gokarna, with a humble mood, he asked them, hogy miért csak Dundikárit viszitek vissza a lelki világba? And he asked them, why are you only taking Dundikari to the spiritual world? Az én testvérem több bűnt elkövetett, mint ez az összes ember együttvéve. My brother committed more sins than all these people gathered combined. Hogy miért csak őt viszitek vissza, és a többieket miért nem viszitek vissza? Why you only take him and not anyone else? És akkor a Visnuduták mondták, hogy azok, akik itt voltak, vagy a többi ember valamikor ébren volt, valamikor aludt. So the Vishnudutas said that the other people, some people were sometimes awake, sometimes sleeping.
Valamikor figyeltek, valamikor nem figyeltek. Sometimes they paid attention, sometimes they didn't. Valamikor gondolkoztak a jelentésén, valamikor nem gondolkoztak. Sometimes they thought about the meaning, sometimes they didn't. De a te testvéred 7 napon keresztül teljes figyelemmel hallgatta a Bhagavatamot, But your brother, for 7 days straight, he was listening to the Bhagavatam with complete attention. és teljesen elmerült a témájában. And he was completely absorbed to its topics. És akkor mondták, hogy 4 feltétele van annak, hogy valaki helyesen hallgassa a Bhagavatamot. And they said that there is 4 qualifications for listening the Bhagavatam perfectly. Visvászó, Guruvakésú, hogy hinnünk kell a lelki tanítómester szavaiba, amit hallunk. We have to hear with faith whatever the spiritual master is saying. Visvászó, Guruvakésú. Szvaszmin dinatvé bávana, hogy alázatosan kell hallgatnunk. We have to hear with humility. Manaddósas dzsajas csajva, hogy a figyelmünket oda kell tennünk. We have to put our attention completely there. És a negyedik pedig az, hogy kell gondolkodnunk, hogy ezt hogy alkalmazzuk az életünkben. And the 4th is we have to contemplate and think about how we can apply that in our life. És amikor ez a 4 együtt van, And when these 4 are present, akkor a hallás tökéletes, then the hearing is perfect. és a szív tisztítása akkor akkor történik. Then the cleansing of the heart, the purificatory process will go on very swiftly. És akkor valaki megszabadul minden anartájától, és akkor vissza tud jönni a lelki világba. Then one will become free of all the anarthas, and then he will be eligible to go back to Godhead. És akkor a Visnuduták visszavitték Dundikárit. And so the Vishnudutas took Dundikari. És amikor ezt az emberek hallották, akkor gondolták, hogy kérték Gokarnát, hogy el lehetne még egyszer mondani a Simad Bhagavatamot. So the people requested Gokarna, could you tell the Bhagavata Saptaha once again? És akkor Gokarna elmondta még egyszer a Simad Bhagavatamot, And Gokarna told again the Srimad Bhagavatam. és akkor mindenki nagyon figyelmesen hallgatta, And everyone was listening with great attention. és utána visszament mindenki a lelki világba. And so everyone went back to Godhead. Ezért nagyon fontos hallgatni a Simad Bhagavatamot. Lehet, hogy nekünk újra és újra kell hallgatnunk, nem elég egyszer. So therefore it's very important for us to hear the Srimad Bhagavatam. Maybe it's not enough for us to listen to it once. És újra elolvasni, tanulni, és akkor próbálnunk alkalmazni. Again and again we have to read and study and try to apply. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet, Thank you for the attention. és szeretném megköszönni nektek, hogy itt lehettünk veletek Atlantába. And I would like to thank all of you that we could be here in Atlanta. Habár Atlantában voltunk a legkevesebbet, Although in Atlanta we were the less amount of time. főleg Denverben voltunk, és ott osztottunk könyvet. We were mainly in Denver and we distributed books there. De nagyon köszönjük szépen ezt a nagyon élő, Krishna tudatos hangulatot, But we would like you, thank you so much, this lively Krishna conscious mood. és hogy olyan nagy eltökéltséggel osztjátok Srila Prabhupád könyveit, különösen a Simad Bhagavatamot. And that you are distributing Srila Prabhupada's books with such a great determination, especially Srimad Bhagavatam. És köszönöm szépen különösen Mahotsa Prabhunak, Giri Prabhunak, Ami Játma Prabhunak, hogy akkor együtt lehettünk velük 2 héten keresztül. And I would like to especially thank Mahotsa Prabhu, Giri Prabhu and Amiyatma Prabhu that we could be together with them for 2 weeks. És akkor tanulhattunk tőlük, hogy akkor hogyan kell nagyon szépen osztani Srila Prabhupád könyveit. And we could learn about how we can very nicely distribute Srila Prabhupada's books. Reméljük, hogy akkor majd vissza tudunk még jönni Atlantába, We hope that we can come back one day, mert nagyon jó volt itt lenni veletek. because it was very nice to be with you all. Thank you very much. Hare Krishna. Srila Prabhupád ki jai, Grantaraj Srimad Bhagavatam ki jai, Jai Nitai Gaura Premanande. Lila-Suka Prabhu ki
Jai. Gaura Bhakta Vrinda ki jai. Köszönöm szépen.